Akciónk egy messzés táborozó helynél kezdődik. Egy zombit már kinyírtunk halálosan. De vajon mi lesz még ezen kívül? Nos, most mit mondjak? Még egy nyugodt, táborozó hely sem lehet nyugodt. Mert már így is veszélyben vagyok. És mit tegyek? Mit tegyek, hogy ez megszűnjön? Én már fázom is, de mégis azt mondom, hogy be kell melegítenünk egy kis zombi vadászatra. Mit tehetnék mást? Egy pár körfutás, egy kis ökölvívás magammal, és már készen is vagyok. Várjál, Peti, most nem melegítek még. Nem is megvegyesszem. Kis ökölvívás. Nézd, ha ezzel a kezemben ütök, akkor... Most megöltünk egy zombit, kézzel, lábbal, s ráugorva. Vajon mi lesz a következő? Nos, kinyírtunk egy zombit, vége. Mikor jöhet még a következő? Mert még soha nem tudhatom, hogy mi vár rám. Talán a halál? Vagy egyéb más? Előző életemben többször is meghaltam. És mit hozhatnék hát? Mit tegyek? Zombik füldöznek bombákkal. És az udjatán! Vagy mi? Mit tehetnék? Vajon? Felrobbantottunk egy zombit, és nem halt meg! Meg kellene ölni? Vagy talán mégsem? Mert a robbantásra így is meghal. Mégis újra élet. Már haldokol. Menjünk tovább. És nézzünk körül a vadonban. Milyen rémisztően csúf állatokkal találkozhatunk. Először is látogassunk meg Blokit a kutyán. Nézzük. Zömi! Itt van Bloki. Jó kutya. Hűséges társ. Szerető ebb. Ha úgy nézem, szinte már a családomnak számítom. Térjünk is tovább. Ha jól látom, egy öreg néni szaladt. Nézzük meg ki. Ne jöjjenek erre, mert már nem tomál. Úgyhogy menjünk is tovább. Nézzünk körül. Ó, itt egy néni. A kendőm divattal. Csapok én itt neked szerpatval. Nos, azt hittük, egy kedves és öreg néni. De mit tegyek, ha ez csak messze, mítosz, akár mondhatnám kitaláció. És hogy megölnek-e? Már kezdem azt hinni, hogy végem. Kezdem azt hinni, hogy végem, haldoklom. És már csak annyi, ha egy zombi megöl, tényleg végem. Hasam fájadott,
Szebeim múlnak már. Jaj, ne. És jön a dök halál. Nézzünk körül egy kicsit. Hát, ha van valami gyógymód. Nincs semmi? Biztos? Mert hiszem, hogy a dök halál itt van. Egy kedves öreg bácsi. Egy kedves öreg bácsi. Talán segíthet majd. Kérdezzük is meg azt a bácsit. Kinyitjuk! Milyenek ezek a zombik? Szinte már nem lehet bennük hinni. Eddig azt hittem, hogy majd találok egy olyan embert, aki véd, és oltalmaz. De ezen a bolygón itt már nincs senki, aki megvédi az emberiséget. Mit tegyünk? Egy halott zombi már nem tehet semmit. Nem változhathat semmit. Most vajon mit tegyek, hogy az emberiségnek jobb legyen? Öljem ki az összes zombit? De ez nem megoldás. Ide egy olyan megoldás kell, amivel nem bántunk senkit. De úgy látom, itt nincs szerethető megoldás. Csak egy olyan megoldás, ami már várhat az emberiség. Jó napot kívánok! Meneküljenek! Meneküljenek! Szerint nem tud gyorsan futni! Majd én megnézem. Nem van! Nyugodtan meg! Hagyjon békén! Húzzanak innen! Elég, mint a futnál, jó? Jöjjenek! Meg kell védenünk az emberiséget! De hogyan, ha már ez a némber is átváltozik? Nézzék! Még békésen söpörget! Megkérdezem, jól van-e? Jó napot kívánok! Jól érzi magát? Az